a Kapospont, a Kapos Televízió hírműsora. Kedvelt lett Kaposvár. Az elmúlt évben 70 000 turista kereste fel a megyeszékhelyet, legtöbben a rendezvényekre voltak kíváncsiak. Minta a somogyi erdő. A fafajták védelmében egyedülálló tervet dolgozott ki a SEFAG, még a Tudományos Akadémia is támogatja. Első helyen egy kaposvári. Az országos középiskolai tanulmányi verseny biológia aranyát egy Táncsicsos diák hozta el. Jó estét kívánok! 70 000-en voltak kíváncsiak Kaposvárra tavaly. Az idén még ennél is több turistát várnak a Somogyi megyeszékhelyre. A látogatók bel- és külföldről is érkeznek, főként a nagyobb rendezvények idején jönnek. Ismét felpezsdül a város 3 napra. Ma megnyílt a 11. Festők-városa Hangulatfesztivál. A városba érkezők közül sokan keresik fel a kaposvári Turinform irodát. A látogatóknak körülbelül a 10% az, aki külföldről érkezik. Megtalálhatók közöttük elsősorban az osztrákok, aztán német ajkú turisták, angolok nagyon sokan jönnek, de ezen kívül horvátok és olaszok, spanyolok. Az iroda vezetője hozzátette, a szezon is kitolódott, nem csak nyáron, hanem koratavasztól késő őszig érkeznek látogatók. Az irodának a tavalyi turista látogató száma az 70 000 fő volt, hát ez évről évre növekszik, tehát reméljük, hogy ebben az évben még több látogatóval dicsekedhetünk. És ezek a nagy rendezvények nagyon sokat segítenek egy város turisztikai életén. Többeknek a sok rendezvény miatt vonzó Kaposvár. A sok fesztivál, amit most már szerveznek, a kamarazenéik fesztiváltól kezdve a Festők városáig. Amely ma kezdődött. Délelőtt Riprónai sírjánál tartottak megemlékezést. Idén a fesztivál a festőóriás művészeti öröksége előtt kíván tisztelegni. Mondhatnám azt, hogy Riprónai városa köszönti vendégeit, és természetesen köszönti a kaposváriakat. 11 esztendővel ezelőtt határoztuk el, hogy világhírű festőművészünk emlékére ilyenkor mindig a születéséhez legközelebb eső hétvégén egy hangulatfesztivált szervezünk. 20 helyszínen több mint 50 program közül válogathatnak az érdeklődők. Fölpezsdíti az életet. Ebédszünetben kiszaladtam, nagyon tetszik, olyan hangulatos tényleg, meg itt olyan szép ez az utca. A helyi kereskedők kezdeményezésére a külföldi önkéntesek riprónai korát idéző ruhákba bújtak. Egyikük a festőóriás feleségét alakította. I tried to look for some information about her. Szerettem volna tudni, ki is volt ő, és utána néztem, és megtudtam, egy híres ember felesége. Este a Babos Gyula trió szórakoztatja a közönséget, majd a Juhos együttes Csángó táncházzal kedveskedik a látogatóknak.